Rachmaninov Vesperás című 15 tételes kórus művét próbálják ütemről ütemre Nyíregyházán, az Alma Materben, vagyis a Kodály Zoltán Általános Iskola egyik termében. 25 éves fennállását ünnepli idén a Kántémusz Vegyeskar, de a kórus család létrejötte, jóval régebbre nyúlik vissza, emlékeztetett Szabó Soma karnagy. Magának az énekarnak a létrejötte is a Kodály Zoltán Általános Iskolából és a Kantémusz Gyermekkórusból sarjat ki, amit édesapám Szabó Dénes karnagy úr ugye évtizedeken keresztül való ének-zene tanítása nyomán itt a megfertőzött lelkes énekesek ösztönzésére ugye 1998-ban végül is egy állandóan működő vegyeskari formációvá alakítottunk. A karnagy azt mondta, a május 20-ára tervezett következő koncert helyszíne kitüntetett jelentőségű a kórus történetében, mivel korábban itt rögzítették Rachmaninov Vesperás című mesterművét. Ez az énekkarunk életében egy nagyon meghatározó mű volt. Ez egy hosszú, egy 15 tételből álló a cappella ciklus. Viszonylag ritka ez a zenetörténetben, hogy mindenféle hangszer kíséret nélkül egy ekkora, ilyen nagyszabású zenemű létrejöjjön, és hát annak idején ezt a Válai templomban vettük lemezre, és most ennek az emlékét idéznénk meg, úgyhogy közönséget is hívunk erre az alkalomra. A Válai templomnak csodálatos a belső tere, az akusztikája, és hát ehhez a műhöz nagyon-nagyon passzol, és nagyon nagy élmény ígérkezik, azt gondolom, mindenki számára, aki eljön. Szabó Soma karnagy úgy fogalmazott, a kórus létrejöttének egyik célja az volt, hogy bebizonyítsák, nem csak amatőr szinten lehet kórusban énekelni, de a zeneirodalom akár legnehezebb darabjait is el lehet énekelni Nyíregyházán. Ennek egyik ékes bizonyítéka, hogy a jubileumi koncertek repertoárjában újra felcsendül egy 40 szólamú mű is. A küldetésünk vagy a hivatásunk az, hogy megmutassuk, hogy az éneklés az nem magunknak való dolog, és az nem csak az ember a fürdőszobában a zuhany alatt produkálhatja, hanem annak megvan a maga kultúrája és az a lehetőség, és ami azoknak is élményt jelent, akik nem művelik éppen. Azt hiszem, hogy magának a kórus éneklésnek van egy elég negatív megítélése a világban. Ezt az olyan amatőr, olyan dalárda, meg nem tudom én, színvonalára gondolják az emberek, amit igazából nem szívesen hallgatunk. Hát szeretnénk ennek az ellenkezőjét bizonyítani. A 25 éves kórus tagjai között vannak, akik a Kodály Zoltán Általános Iskolában szerezték meg a zenei alapismereteiket, és azóta főként zenével foglalkoznak. Mellettük sokan csatlakoztak olyanok is, akik az élet más területéről érkeztek, de az éneklés öröme mindannyiukat összeköti, mondta el Szabó Soma, és hozzátette, jelenleg mintegy 60 főből áll a vegyeskar, amelynek magját egy 20 fős társaság adja, akikkel minden nap próbál. A legközelebbi május 20-ai koncerten a Vállai templomban a kórus jelenlegi és egykori tagjai is fellépnek.